100 éve történt. Új világrend születik. Duplán fájó emlékezés. Arad és Trianon. Markánsan megjelenik a visszaemlékezésekben, hogy ezek a magyar történelmi szempontjából oly fontos helyszínek, mert nem Magyarország részét képezik. Az ország legszebb férfia, a nyugat előfutára, szegényen és betegen. A Rudasban lakott, ott sem tudott már fizetni, ki akarták tenni, és aztán szanatóriumba kerül, a fiai fizették ki utána a szanatóriumi számlát. 100 éve történt. Az emigrációja idején Bécsben él? Bécsben és Padovában. Kurta Zsuzsanna, irodalomtörténész. És kikkel? Ezt lehet tudni? Ott volt Szépernő, az nagyon fontos. A lakatos fivérek például, ők segítették rengeteget. Dolgozik közben? Ír? Hát igen, akkor ír a Rembrandtot. Például. És utána pedig visszatér Magyarországra, majd 23-ba a fővárosba jön, azt lehet tudni, Budapestre? Igen, igen. Akkor már a Rudasban él, és akkor már nagyon-nagyon szegény. De ez jellemző volt rá? Igazából neki nem volt soha otthona? Tehát olyan otthona, hogy azt mondja, hogy akkor ez a lakás, ez az enyém. Szállodáról szállodára, panzióról panzióra? Igen, igen. Akkor volt otthona, amikor nős volt. De hát az elég rövid idő volt. 10 év talán életéből. Uh-huh. És született 5 gyereke. Vagyis hát összesen 6 gyereke, de az első fia az Hunyadi Sándor, aki Hunyadi Margittól született, nem a feleségétől. Ez Kolozsváron történt. Kolozsváron, igen, igen, igen. Utána ő szállodáról szállodára vándorolt. Legtöbbet a Royal szállóban lakott, és aztán később a fia Hunyadi Sándor ugyanabban a szobában lakott, ahol az édesapja. Viszont élete legvégén akkor már kórházba került, ugye? Szanatóriumba került, tehát a Rudasban lakott, gondolom ott sem tudott már fizetni, ki akarták tenni, de maradt egy levél a hagyatékban, a családi hagyatékban, amit soha nem küldött el, ahol arra kírja a fővárost, hogy ne, mert kórházban még nem mehet, annyira még nem beteg, szanatóriumra pedig nincs pénze. És aztán szanatóriumba kerül, azok is megmaradtak a családi hagyatékban, azok a levelek, vagy azok az iratok, amik azt tanúsítják, hogy a fiai fizették ki utána a szanatóriumi számlát. Tehát ő nagyon-nagyon szegényen halt meg szanatóriumban. A hagyatékot említette, ebben a hagyatékban, ebben főleg Bródinak az iratanyaga, személyes tárgyai, ezek vannak benne, ezt képzeljük el? Abban a hagyatékban, amit Alexander Bródi a 2000-es évek elején Bródi Sándor unokája hazahozott Magyarországra, abban benne van Bródi Sándor hagyatéka, Hunyadi Sándor hagyatéka a fiának, Hunyadi Margit hagyatéka, aki Hunyadi Sándor édesanyja, és Bródi Illés írói hagyatéka, aki Bródi legkisebb fia, és aki az Egyesült Államokban lett író. Ez a hagyaték került Egerbe? Ez került Egerbe. Ami Bródi Sándor hagyatékát illeti, azok valóban az utolsó évek, hiszen ő, aki a szállodáról szállodára vándorolt, nem őrzött meg semmit. Ez is csoda, hogy ezek a papírok fennmaradtak, de mondjuk azért ebben benne van a Rembrandt kézirata ebben a hagyatékban, de benne van például a Csirke meg az asszony kézirata, ami az egyik legjobban sikerült novellája, de ott vannak Szépernő levelei, vagy Krúdi Gyula levele, amit pont az utolsó években írt, amikor Krúdi Magyarországon élt, hívta haza Bródit, segít neki publikálni, tehát azért ott próbálták segíteni barátok. Sok minden megmaradt, még így is hihetetlen. Az a Krúdi, aki utána szintén szegénységben él. Bár lehet, hogy pont ez az időszak, ez Krúdinak ez egy felfelé évelő korszak volt. Vagy legalábbis olyan korszak, amikor őt engedték publikálni, vagy folyóiratot szerkeszteni. Ellentétben Bródival. Azt lehet tudni amúgy, hogy az ország területeinek elvesztése az hogyan érintette Bródit? Már csak azért is kérdezem ezt, mert azért Erdély az mindenféleképpen nagyon közel állhatott ő hozzá. Kolozsváron volt a fia, ott volt egy nagy szerelem, ott volt a munka, munka is kötötte oda. Trianonnan ez elkerült Magyarországtól. Voltak esetleg olyan iratok, olyan visszaemlékezések, amelyben ő erről ír? Bródi Sándornak 12 vagy 13 testvére volt, nem tudjuk. Ő volt a legkisebb.
Egyik nővérét, Hannát, nagyon-nagyon szerette, Bródi Hannát, és mindig oda menekült hozzá, ha baj volt. Először az édesanyjához, amikor az édesanyja már nem élt, akkor Hanna volt az, akihez menekült. És Hanna hol lakott? Ez ott már Németiben. Azért kezdtem el ezt mondani. És van egy pár sor, csak jegyzetek, nagyon sok ilyen papír megmaradt, amikor arról ír, hogy emigrációban van akkor szerintem, hogy én legjobban szeretnék ott nálatok lenni most, Hanna, de nem mehetek, mert másik impérium. De ezért én odalátok, és veletek vagyok. Ez nagyon fájhatott neki. A Dunyeszki Gyokó nagyon fontos ember, Dunyeszki György, családi barát, nagyon-nagyon fontos ember, és ő pedig a Bácskában volt. Vele is. Erről Hunyad ír gyönyörűen a Dunyeszki történetről. A Géza is Dusánban, a novelláiban. Hunyadi ott van, amikor kitör az első világháború. Persze, ez nagyon súlyosan érintette őket. De a legfontosabb az Eger volt. Eger volt minden. 23 után visszament Egerbe? Volt arra lehetősége, hogy Egerbe ellátogasson? Én nem hiszem, én azt gondolom, hogy ő 23-ban már annyira rossz állapotban volt és beteg volt. Egyébként ő azt szerette volna, hogy Egerben temessék el, és nem ott temették el. Uh-huh. És erről a fiai azt írják, hogy az akkori politikai helyzetben ezt nem lehetett. De ő Egerben szeretett volna mindig, és ezért is olyan jó, hogy a hagyatéka oda került. Mert legalább az oda került. Kicsit bulváros a kérdés, de az 50-es éveire Bródi megmaradt ennek a szép fiúnak? Szép ember volt még akkor is? Szerintem igen. Ő nagyon-nagyon szép férfi volt. Erről is Hunyadi ír, a fia, aki szintén nagyon szép férfi volt. Legszebben, hogy ő szinte túlzottan szép volt, perzselően szép volt. És ő rezignált, tehát öreg ember volt, de úgyis nagyon szép férfi volt. Én azt gondolom. Miben halt meg? Szív elégtelenség talán, tehát a szíve volt beteg. De erről ő maga is írt már 50 évesen, hogy már most annyit éltem, hogy ez a szívemnek több mint 100 évet jelent. Tehát olyan felfokozott életet élt, altatóval tudott már csak aludni nagyon fiatal kora óta, rengeteg izgalom, tehát a szíve nem bírta. Tehát ő nem azt a fajta önpusztító életmódot élt, amit Gárdonya, hogy állandóan pipázott? Nem. Szivarozni szivarozott, minden Bródi szivarozott. Hunyadi Sándor volt, aki a beteg tüdejével önpusztító módot él. A szivar, csak a szivar. Hunyadi volt, akik megmondták, hogy bele fog halni. Tudta. A háborúhoz való viszonyáról tudunk valamit esetleg, hogy ő ezt az időszakot, a 14-től 18-ig tartó időszakot hogyan élte meg? Azt tudjuk, hogy Adi volt az, aki a legelejétől kezdve elvezte. Nagyon sokan voltak, akik lelkesedtek 14-ben, hogy végre történik valami, aztán az idő múlásával, meg azzal a rengeteg halállal, meg hogy még most sincs vége, nagyon sokan elálltak a háború mellől. Ott van a családi album, ahol a Hunyadi leírja, hogy amikor őt behívták, pont hat köteles volt, a legidősebb fiát, őt egyből behívták, Kolozsvára Bakának. Mert a kolozsvári születésű, de hát azért mégsem el lehetne intézni, hogy ne Baka legyen. És nem intézte a Bródi, meg ő se. Tehát valahogy annyira nem éltek benne a valós világban, abban, hogy ők most korán felkelni, előszobázni. Hunyadi Sándort végül elvitték Bakának Kolozsvára, amit nem sokáig bírt, ha nagyon hamar leszerelték. Valahogy, és ezért nem is gondolom, hogy a kommunben nagyon belefolyhatott aztán, mert valahogy ő az élet ilyesféle praktikus dolgaival nem állt úgy ki. Nem dicsőítette a háborút, az biztos. De mindegyik fiát elvitték katonának, engedte, hogy Illés elmenjen, korengedménnyel a legkisebb fia. De mindegyik hazajött? Mindegyik hazajött. Azért ez is ritka. És mindegyik hazajött, és kitüntetésekkel jöttek haza. Csak az a furcsa, hogy a fiai katonák a fiai kitüntetést kapnak, és ő pedig mégis egy olyan személy lett, akit meg a rendszer meg mégsem tűrt meg. És nem csak ez a rendszer, hanem valahogy azt érzi az ember, hogy a másik rendszer sem. Nem ismerték el, kitaszította mindkét rendszer. Igen, igen, ez teljesen igaz. Őt a zsidók is vádolták, hogy nem vagy velünk, és a magyarok is, hogy te nem vagy magyar író. Miközben annyira magyar volt, hogy például nem beszélt egyetlen idegen nyelvet, és neki nem volt élettere, csak Magyarország. Ő nem volt egy praktikus lény. Felkavarodott a fazék, most azok vannak felül, akik voltak alul, aztán majd vissza. Attól függetlenül a háborút nem éltette, az biztos. Most lapszemle következik. Szalóci Pál a 100 évvel ezelőtti Magyarország című napilapot lapozta fel. Scholz Kornél lesz az új népjóléti államtitkár.
a Magyarország tudósítójától. Fájjal a Rár doktor népjóléti államtitkárt, tudvalően rövidesen a tüdővész elleni küzdelem kormánybiztosává nevezik ki. Az erre vonatkozó tárgyalások már be is fejeződtek, úgyhogy Fáj Aladár kormánybiztosi kinevezése még ezen a héten megjelenik a hivatalos lapban. Megbízható forrásból eredő értesülésünk szerint Fáj Aladár utódja az államtitkári székben Scholz Kornél, a Népjóléti Minisztérium helyettes államtitkára, az elnöki osztály eddigi vezetője lesz. Még egészen bizonytalan, meg lesz-e a Bika viadal. A Bika viadalok ügye még mindig nincs tisztázva. Egymást érik a betiltások és fellebbezések, miközben a viadal napja mindinkább közeledik. Ismeretes, hogy legutóbb a főváros tanácsa betiltotta a Bika viadalokat, akkor, amikor már a szereplő matadorok, torreádorok megérkeztek Budapestre, és amikor már az FTC pályán csak nem minden készen állt a viadalok megtartására. Teljes káosz uralkodik a rendezők és a vállalkozók között. A matadorok, torreádorok és egyéb szereplők a Hungária szállóban laknak, és nyugodtan várják, hogy mikor szólítják őket porondra. Ha azonban a Bika viadalokat mégsem tudnák megtartani, azzal fenyegetőznek, hogy kártérítési pert indítanak a vállalkozók ellen, mivel ők sokat veszítettek azáltal, hogy tétlenül kell nézengniük Budapesten. Lehet-e bárkit kitiltani az ügető pálya területéről? Kismenyhért hírlapíró becsületsértési pere az Ügető Versenyegyesület vezetői ellen. A nyáron az egyik esti lapban cikksorozat jelent meg a budapesti ügető versenyek körül történtekről. A cikksorozat miatt Kismenyhért sporthírlapírót kitiltották a versenypályáról. Emiatt kis feljelentést adott be a budapesti büntetőjárásbíróságon. Mivel az egyesület alapszabályai szerint kitiltani csak zúgfogadókat és olyanokat lehet, akik feltűnő módon és helytelenül viselkednek a versenypálya területén, ő meggyalázását látja a kitiltásban, és ezért durva becsületsértés vétsége címén feljelentést tesz Senyei Gróf és az egyesület vezetői ellen. Önök a 100 éve történt című magazin műsor hallgatói. A következő percekben arról lesz szó, hogy 100 évvel ezelőtt hogyan emlékezett az ország az aradi vértanúkra. 75 évvel 1849 után mit gondolhatott a kor embere a szabadságról, a 48-49-es hősökről és a nemzet jövőjéről? Hogyha 48-49-es forradalom és szabadságharcnak, meg hát főleg, hogyha október 6-ának a évfordulóit nézzük, és az 1924-es évnél megállunk, akkor éppen 75-nél járunk. De van itt másik évszám is, itt van a trianoni évszám is, ami még nagyon-nagyon közel van. Nagyon-nagyon friss még ez a seb. Talán még éltek 48-49-es honvédek, vagy olyan emberek, akik részt vettek a forradalom és szabadságharcban, és ezeken a megemlékezéseken talán még őket is bevonták, talán még ők is ott lehettek. Igen, ez így van, hiszen pont ez az időszak, az a 75 éves évforduló az, amikor a más történelményekhez hasonlóan a szabadságharc időszakon is átértékelődött abban a vonatkozásban, hogy az utolsó szemtanúk akkor még éltek. Ligeti Dávid történész, Veritas történetkutató intézet és levéltár. Ez egy tapasztalat, hogy amikor már nincsen igazából olyan élő szemtanú, aki látta volna az eseményeket már olyan fejjel, amit már mondhatunk visszaemlékezésnek is. Egyfajta változás következik be egy esemény megítélésében, és egy megélt eseményből egy megírt esemény alakul az át. Egyértelműen ez látszik a 1924-es időszakról is. Picit hasonló a helyzet, mint ahogy most a második világháborúval állunk. Hogyha megnézzük a visszaemlékezéseket, illetve az egyes történéseket, valahogy azt látjuk, hogy nem volt annyira központi szerepe ennek az évfordulónak, Trianonnak a hatása az, ami talán befolyásolta ezt a kérdést, tehát főleg a világosi tárgyalások, vagy a hozzákapcsoló szőlősi fegyverletétellel kapcsolatban látjuk ezt leginkább, mivel ezt a vidéket elcsatolja Trianon. Ez a helyszín ugye román területté változik a Trianon következtében, akárcsak az aradi vár is. Ez markánsan megjelenik, tehát a visszaemlékezésekben, hogy ezek a magyar történelem szempontjából oly fontos helyszínek, hogy már nem Magyarország részét képezik, és igazából, hogyha
48-49 emlékét szeretnénk ápolni, akkor igazából ennek a legfontosabb és legjobb útja az lenne, hogyha ezek a helyszínek visszakerülnének valamilyen úton, mondom, Magyarországhoz. De például Aradon 100 évvel ezelőtt lehetett megemlékezni, lehetett megemlékezést tartani? Volt rá példa, tehát ilyen helyi spontán megemlékezések történtek, de például az emlékművet, mert az Zalagyőrnek a híres szabadság emlékművét, már nem lehetett megközelíteni, mert ezt a románok ezek még 1923-ban körbe deszkázták. Tehát ez is megjelenik több forrásban, hogy lám-lám, hogy itt van ez az évforduló, itt van ugye az aradi 13-nak is a kivégzése sorsa, a fatális sorsa, és méltó módon nem lehet rá megemlékezni, mert körbe van deszkázva az emlékmű. Nyilván a román hatalmasan nézte jó szemmel ezeket a spontán megemlékezéseket, de az is igaz, hogy nem akadályozta meg. Hogyha a 75 éves évfordulót nézzük, az Ausztriával való kapcsolatban ez jelentett valamit? Magyarországnak és Ausztriának milyen a viszonya egymáshoz? 75 évvel ezelőtt ellenkező oldalon álltunk, utána volt egy, lehet azt mondani, hogy sokak számára nagyon sikeres időszak, aztán együtt voltunk egy nagy háborúban, és utána pedig rövid időn belül minden felbomlott. Azt látjuk, hogy alapvetően a korabeli Ausztria és Magyarország viszonyával kapcsolatban kevésbé került elő ez a szempontrendszer, hogy is voltunk 75 évvel korábban. Itt inkább azok a szempontok léptek előtérbe, amelyek a világháborús vereség okait próbálták ennek a dolgnak keretrendszerén belül értelmezni. Tehát igazából Kossuthnak a híres kasszandra jóslata, hogy ha Ausztriával valahogy kiegyezünk, vagy ha maradunk egy keretben, akkor az ország megsemmisülését idézheti elő. Azt gondolom, hogy a korabeli Ausztria-Magyarország viszonyrendszerben ez viszont már kevesebbet nyomott labban, annál is inkább, hiszen Ausztriában is tronfosztotta vált a dinasztia. Hogyha abban az időben azt mondják ön szerint az embereknek, hogy mondja meg, hogy melyik Magyarországon a nemzeti gyásznap, akkor nyilván június 4-ét mondják, és lehet, hogy az október 6-a az eszébe sem jut az emberek többségének. Ha megnézzük a visszaemlékezéseknek a mennyiségét, illetve a például az október 6-ára vonatkozó forrásokat, akkor egyetemen igennel lehet válaszolni. Tehát Trianon igazából mindent vitte ebben a vonatkozásban. Fontos még megjegyezni, vagy talán én fontosan tartom kiemelni, hogy a 75 évvel korábbi eseményeknek az elemzésében markánsan kerül az a szempont, hogy igazából a magyarság akkoriban állta a sarat. Tehát ez nagyon markánsan elő ez a kép, hogy amelyben, hogyha úgy össze tudunk fogni, ahogy ez 48-49-re igaz volt, akkor ennek révén lehetségesé válik majd valószínűleg a trianoni békének is a meghaladása. Tehát a túlélés, így van. Végül is, ha meggondoljuk azt, hogy a szabadsághat szereléséhez szükség volt arra, hogy Ausztria mellett a kontinens legerősebb hadsereje jelenjen meg a térségben az orosz cári haderőnek a személyében, amely ráadásul annyi embert küldött a magyarországi hadszintén, mint a napóleoni háborúk óta nem történt. Ezek a tények egyértelműen a trianoni meghaladás lehetőségével kapcsolódtak össze, és még talán ki lehetne azt emelni, hogy ekkor válik már lehetséges az, ami a korábbi 18 előtti időszakban mind nem volt lehetséges, hogy újabb történetkutatások történjenek, tehát feltárultak olyan dokumentumok, vagy feltárhatóvá váltak olyan dokumentumok, amelyek a 18 előtti időszakból nem voltak ismertek, és amelyek megint arra világítottak rá, hogy ez az ország tényleg eredményesen és erőteljesen tudta az érdekeit akkoriban képviselni. Ezek voltak talán a legfontosabb meglátások ekkoriban. Most ismét lapszemle következik, és Szalóczi Pál a 100 éves hírekkel. Újabb értekezlet kezdődött a munkanélküliség ügyében. Vas József népjóléti miniszter kezdeményezésére hetekkel ezelőtt nagyszabású akció indult meg a fővárosban és a vidéken uralkodó munkanélküliség leküzdésére. A népjóléti miniszter tudvalevőleg elsősorban építkezési és tatarozási hitelek nyújtásával biztosított munkaalkalmat számos iparágnak, és ezzel keresett lehetőséget a munkanélkülieknek. Az akció folytatásaképpen Vas József elnöklete alatt a Népjóléti Minisztériumban ma újabb értekezlet kezdődött, amelyen a munkanélküliség leküzdésére vonatkozó távlati teendőket beszélték meg. Ezen az értekezleten valamennyi minisztérium képviselője részt vett. Milliárdokkal több forgalmi és fényűzési adó folyt be az idén, mint tavaly.
Néhány hónap óta a forgalmi és fényűzési adó ellenőrzésének módszerében változás állott be. A régi rendszer nem volt alkalmas és megfelelő, mert a főváros tisztviselői csak mint mellékfoglalkozást folytatták az ellenőrzést naponta legfeljebb 3 órában. A most alkalmazott ellenőröknek ez az egyedüli foglalkozása, és naponta 8 órát dolgoznak. Az új módszer eddigi eredménye igen kedvező, mert az államkasszába és a főváros kasszájába a mostani idők nehéz hónapjaiban, amikor a gazdasági élet súlyos válságon megy keresztül, sokkal nagyobb összeg folyt be, mint az elmúlt év ugyanezen hónapjaiban. Tolvaj lopózott be Károly király Schönbrunni dolgozószobájába. Ellapott több bronztárgyat, és az ablakon keresztül menekült el. Ma reggel észrevette a Schönbrunni kastély őrszemélyzete, hogy abban a szobában, amely legutoljára Károly király dolgozószobája volt, az íróasztalról több régi írószerszám értékes íróasztali berendezés eltűnt. Úgy jöttek rá a lopásra, hogy az alkalmazottak a kastély főépületének jobb szárnyát járták körül, és az ablakok egyikét tárva nyitva találták, holott ez mindig zárva szokott lenni. Rosszat sejtettek, és bementek abba a szobába is, megállapították, hogy hiányzik egy bronz levélnyomó, amely egy juhászkutyát ábrázol, a bronzból vert tintatartó, egy állóóra, gyertyatartó és egy bronz hamutartó, amely cizellálva van. 100 éve történt. A Kossuth Rádió történelmi magazinját hallották, köszöni figyelmüket a műsorvezető Társi István.